Gyere, leülj ide. Jó. Szakad össze egy kicsit. Még hagyd egyet menjek fel, állj meg. Oké, de akkor... Állj meg, na. Dávid, nézd itt a Dávidra hány helyt elmen, annyi helyt összehúzott tőle. Állj. Magyarban nem szabad, akkor nem tudsz. Állj meg, ne nyomogassad össze. Vigyük be a pályát. Én veszem ezt a jó kocsit. De ezt nem akarom. De ez drága volt, és drága vettem. 2000 pénzembe kerül. Nem fog félre koldászni. Nem is fél. Semmi. Akkor az ugye bűnben volt. Nem kell. Várjál meg. Hát meg, hogy nyerjük meg ezt. Nem is néztem. Hát éppen csak úgy másodikot lettem. Akkor is. Autósok lettünk volna. Jó. Első kócunk, látod? Ők is 2 kocsit nyertem meg. Apu, mutassa, hogy hány kocsit nyertem meg. Még kell nyerni, még sokat tudni a kocsit. Oké. Amúgy én Dávid vagyok. Te milyen Dávid vagyok? Most megyek. Meg a bélyem is. Kezdjük bele a játékot, vegyetek ki! De mert béna kocsi ez. Jó, mondtam. Nem azt meg azt a húst. Ha már nem kell, nem mondja, hogy őket csak itt mondsz! Na! Az ember jól lakik zsűris fel bőle, oda mondsz a gólt szemeddel. Ja. Lámpáddal. Hát de az kis pihenjen meg örökké, csak egyél, mire vetted meg? Hát de pihenjen meg az a kicsi étel. Jó, raktál, hogy én. Hát folyamodban mind az ételt tűzi. Az itt mikor éhes, ugye? Hát nem. Dojban. Ez jó kocsi. Ez jó, Ferrari, Lamborghini. De ez, ha elvesztem, Akkor első kell legyél, ha nem, akkor elveszik. a második. Akkor is elveszik. Hát nem akarom. Nem fogják elvenni. De aztán nekem vagy egy gamer újat. Egy gamer újat, igen. Ha beveszed így hamarabb, ezért akkor gyorsabban melyen. És akkor nyarba be kell menni, mert nagyot
nagyot fog lenni, és akkor jön a rendőr, akkor hába belémész. 5. vagyok még. Hát nem előzzék ki. Kezd mit csinálni? Nyugodtan kapod. Abba. Most el fogom veszíteni, ezt 0. vagyok. Mégis. Úgy eltöltöm a kocsimat. István? És hónap után is. Első vagyok. De és Isten. Apu, ez jó kocsi. Apu, ez milyen kocsi? Apu, ez jó kocsi. Apu, ez jó kocsi. Apu, ez jó kocsi. Az Ferrari. Ez jó mérni. Tényleg nem. Anyád nem szeret, tudtad? De még jobban, mint Mátét. De nem, engemet nem szeret. Rendesen mindig mondod a telefonba. Mit mondok mindig a telefonban? Csúrkém! Hey! Hogy jobban szeretlek téged, mint Mátét. Mondta, igaz? Menj egy kicsit tőle, mert nem fog eleget. Nem fogtam jóta hazaérni. Jó. Nézd Barbie-os. Nézd. Jó, Istenem. Mi? Víz? Kell víz, apukám? Kell víz? Már megadjanak a vízet. Ne, hát ezt magyarul. Na gyere, fordulj ide! Ó, hogy szereti apuja. Boldog új évet mindenkinek, aki nézi ezeket a videókat, és aki nézte a 2 lájkot, és a 120 lájkomat is. 2 van belőle. Na, hogy egy ilyen hogy adják. Ó, szeret. Finom csürkét.